Na akkor. Na akkor vegye el mindenki. Na sziasztok! Csilla oda néz. Csinálok egy kis videót. Ja, a videó? Legyen egy kis Hát videó. akkor Isten értesse az ünnepelteket, fogjuk meg a pesgőt. Isten értessem! Na apja, Születésem apjám! Mindenki! Kicsi videót. Kicsim, gyere a pesgőt, egyet kocintasz te is. Adjunk el izét, kaland kicsikének, hogy egyék ember! Nem tudom, megjelenik. Mindenki, mindenki. Mindenki. Csillazom tégedet is, Tatának arany Nem adjunk kalankkal! Ennél szebb. Az az enyém. Hát nem, fogd meg. Hát jöttök még Ez az bele. enyém, mert egy kicsit. Így. Na gyere Csilla, ide. Köszönöm. Enyém, és akkor egy Csilluka, gyere te is. Isten éltesse mindenki. Egészséget, boldog születésnapot. Boldog születésnapot, egészséget. Boldog születésnapot, egészséget. Isten éltessen tégedet, Istentes. Egészséget. Na egészséget. Egészséget. Jót kívánok. Na, jót kívánok. Ennek egészséget. Na, kóstoljuk majd meg a Boldogságot, tortát. mindent! Jaj, lehetted ma. Sok örömet, boldog. Na, azt ne vessük most! Ested ma? Gyere, meg vessük le! Adjad, ne vesd. Te jó, adjam oda ön veles kocson! Na, ne jár, te kocs. Szászki. Milyes. Torta. Torta, finom torta. Ne. Kristóf. Ám, nem. Ja, Isten. Finom. Ne. Egyed így, ne. Á. De jó. Negyed meg a tortát, szépen. Kukucs. Kukucs, nézz ide, ne apához. Nehol van? Jaj, apához. Csinálj a fényképet. Csinál. Na, csinálj fényképet. Tessék enni apuka egy szelet tortát. Minden